Jó reggelt kívánok 2022. szeptember 23-án, pénteken. Kegyelem nekünk és békesség Istentől, ami mennyei atyánktól, és ami Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól, a Szentlélek közösségében. Amen. Imádkozzunk. Mindenható mennyei édesatyánk, megköszönjük neked, hogy egész héten velünk voltál. Úgy vezettél, hogy megérthettük, hogy mi a te akaratod, és járhattunk azon az úton, amelyen járnunk kell. Olyan jó tudni, hogy nem véletlenül vagyunk ott, ahol vagyunk, és hogyha igazán hűséggel ragaszkodunk hozzád, akkor te mindenütt velünk vagy. Kérünk most is, te légy velünk, szent lelked által, add, hogy megértsük a te ígédet, az Úr Jézus Krisztusért. Amen. A mai napra rendelt ószövetségi igeszakaszt olvasom, Mózes első könyvének a 39. részét. Amikor Józsefet elvitték Egyiptomba, megvásárolta őt az izmaeliektől, akik odavitték, egy egyiptomi ember, Potifár, a fáraó főembere, a testőrök parancsnoka. De az Úr Józseffel volt, ezért szerencsés ember lett, így aztán egyiptomi gazdájának a házába került. Látta a gazdája, hogy vele van az Úr, és mindazt eredményessé teszi az Úr, amihez hozzáfog. Megnyerte tehát József a jó indulatát, és a házi szolgája lett. Azután háza felügyelőjévé tette, és rábízta egész vagyonát. Attól fogva, hogy házának és egész vagyonának a felügyelőjévé tette, megáldotta az Úr az egyiptomi ember házát Józsefért, és az Úr áldása volt mindenén, amije csak volt a házban és a mezőn. Ezért Józsefre bízta mindenét, és semmire sem volt gondja mellette, legfeljebb csak arra, hogy megegye az ételt. Józsefnek szép termete és szép arca volt. Ezek után történt, hogy Józsefre szemet vetett gazdájának felesége, és ezt mondta: háj velem! Ő azonban ezt nem akarta, és azt felelte gazdája feleségének: nézd, az én gazdámnak semmi gondja nincs mellettem háza dolgaira, és rám bízta mindenét. Senki sem nagyobb nálam ebben a házban. Semmit sem tiltott el tőlem, csak téged, mert te a felesége vagy. Hogyan követhetném el ezt a nagy gonoszságot, vétkezve az Isten ellen? Bár az asszony nap mint nap ezt mondogatta Józsefnek, ő mégsem engedett neki, és nem feküdt mellé, hogy vele legyen. Egy napon, mint mindig, bement József a házba a munkáját végezni. A háznép közül senki sem volt a házban. Ekkor megragadta őt az asszony a ruhájánál fogva, és azt mondta: háj velem! Ő azonban otthagyta ruháját az asszony kezében, futásnak eredt és kiszaladt. Amikor az asszony látta, hogy kezében hagyta a ruháját, és kifutott, összecsődítette háza népét, és ezt mondta nekik: nézzétek, egy héber embert hozott hozzánk, és az csúffá tesz bennünket, bejött hozzám, hogy velem háljon, de én hangosan kiáltozni kezdtem. Amikor meghallotta, hogy jó hangosan kiáltozni kezdek, nálam hagyta a ruháját, futásnak eredt és kiszaladt. Az asszony magánál tartotta József ruháját, amíg az ura haza nem jött. Akkor neki is ugyanazt mondta: bejött hozzám a héber szolga, akit idehoztál, hogy csúffá tegyen engem. De amikor hangosan kiáltozni kezdtem, nálam hagyta a ruháját, és kifutott. Amikor a gazdája meghallotta feleségének szavait, amelyeket neki mondott, ilyen dolgokat tett velem a szolgád, akkor haragra gerjedt. Fogta Józsefet a gazdája, és abba a börtönbe vetette, ahol a király fogjait tartották fogva. Így került József a börtönbe. De az Úr Józseffel volt. Hűséges maradt hozzá, és gondoskodott róla, hogy elnyerje a börtönparancsnok jó indulatát. A börtönparancsnok Józsefre bízta mindazokat a foglyokat, akik a börtönben voltak, és ő dolgoztatta mindazokat, akik ott dolgoztak. A börtönparancsnoknak nem kellett törődnie semmivel, ami rá volt bízva, mert az Úr Józseffel volt, és eredményessé tette az Úr, amihez hozzáfogott. Eddig a felolvasott igeszakasz. Kedves testvérek, azt olvassuk itt négyszer is, hogy az Úr Józseffel volt. Ezen áll vagy bukik mindannyiunknak az élete. Hogy velünk van-e az Isten? Veled van Isten? Igen. Honnan tudhatod? Onnan, hogy aki csak meg van keresztelve, mindenkire érvényes az az ígéret, amit az Úr Jézus mondott, hogy íme én ti veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Ha ebben a tudatban élem az életem, hogy velem van az Isten,
akkor úgy élek, hogy Isten színe előtt élek, a régiek azt mondták, coram Deo. Tehát tisztán látom és világosan tudom, hogy Isten mindent lát. Azt is, amit mások nem. Ezért akkor is úgy viselkedem, ahogyan az neki tetszik, hogyha azt mások nem is látják. Annak idején a legteljesebben a keresztény munka erkölcsöt Calvin János fogalmazta meg. Szokták is Calvini munka etikának nevezni. Ami azt jelenti, hogy úgy élek és úgy dolgozom, hogy tisztában vagyok vele, hogy a mindenható Isten, a seregek ura, aki ezt az egész világot teremtette, és elküldte értem az Úr Jézust, ő a főnököm. Függetlenül attól, hogy a papíron kiszerepel, függetlenül attól, hogy milyen a munkaköröm, mi az, amit csinálnom kell, talán takarító vagyok, vagy éppen professzor, lehet, hogy csak diák, az is lehet, hogy tanár. Isten a főnököm. Elsőrenden neki kell megfelelnem, és nem az emberi elvárásoknak. Ezért úgy dolgozom és úgy élek, hogy a tőlem telhető legjobbat teszem minden körülmények között. Ezért van az, hogy a keresztjén ember mindig jó helyen van. Akkor is, ha a kút mélyén van, és az álmai úgy tűnik, hogy szerte foszlanak. Akkor is, amikor egy idegen karaván tovább adja, mint egy egyszerű portékát, és megalkusznak rád, utána lehet, hogy rabszolgává leszel, pedig korábban te voltál az elkényeztetett, a kedvenc. Isten tudja, jó helyen vagy. A körülményektől függetlenül. Ezt olvassuk, az Úr Józseffel volt, és ő ehhez méltóan viselte magát. Nem engedte, hogy álmait megtörjék a körülmények, hanem becsülettel, tisztességesen végezte mindazt, amit rábíztak. És ennek megvan az eredménye. Mert aki szorgalmasan és tisztességesen dolgozik, az előbb-utóbb a királyok palotájába kerül. Ezt olvassuk a példabeszédek könyvében. Mindegy, hogy mi a munkakörüd, mindegy, hogy mi a beosztásod. Végezd becsülettel és tisztességesen úgy, mint aki az Úrnak dolgozik. Meg is van az eredménye. A rabszolgából olyan házfelügyelő lesz, akire mindent rámer bízni Potifár. Bárhova bemehet, ő igazgatja az egész háznépet gyakorlatilag. Ezt olvassuk, hogy csak arra volt gondja Potifárnak, hogy egyen, hiszen enni nem ehet helyette más. Az a baj, hogy valahányszor rendeződnek a dolgok, a sátán mindig megpróbál közbelépni, és megpróbálja tönkretenni azt, ami olyan szép. Ez jelenleg ebben a történetben Potifár felesége révén történik. Akinek megtetszik József, és azt szeretné, hogy olyat tegyen vele, amit nem szabad. Újra meg újra el kell mondani, hogy a szexualitás egyedül a házasságban nem bűn, azon kívül mindig az. József nem enged. Napról napra ezzel kell szembesülnie, és a férfi emberek olyanok, hogy ez egy olyan kihívás, amely minden körülmények között az marad. De József nem csak másokon tud uralkodni, hanem önmagán is. Az igazi hatalom az, amikor saját magadon tudsz uralkodni, és nem másokon. Amikor aztán kiéleződik a helyzet, elmenekül. A mai világban azt mondanák, hogy hú de loser, miért nem használja ki a lehetőséget. De Isten az ő igényében, és mindabban a szeretetben, amit elénk tár, nem ezt várja tőlünk, hanem azt, hogy minden körülmények között hozzámaradjunk hűségesek. És József ezt teszi. Minden nap vizsgázunk, kétféle jegyet kaphatunk. Elégségest, vagy elégtelent. József kitűnőre vizsgázik. Hogy mi a következménye? Hogy ártatlanul börtönbe kerül, és megint úgy tűnik, hogy szerte foszlanak az álmai. Már megint ott van a kút mélyén, csak most épp a börtönbe. És bánkódik miatta? Feladja? Nem. Továbbra is ugyanazt teszi, mint eddig. Hűséges marad Istenhez, és végzi a feladatot, amit rábíznak teljes erőbedobással. Isten pedig megáldja. Úgy, hogy a börtönparancsnoknak és szinte a helyettesévé válik, ő dolgoztatja a börtönben lévőket. A mai napon döntsd el, hogy kivel vagy, és ki van veled. A mai napon kötelezd el magad Istennek, hogy a világ ellenére is
Úgy élsz, ahogyan azt ő várja tőled, mert ő mindenütt jelen van. Amen. Imádkozzunk. Mindenható mennyei édesatyánk, szeretnénk úgy élni és úgy dolgozni, hogy az kedves legyen te előtted. Sokszor az keserít meg bennünket, hogy olyan elvárásokat, olyan célokat, olyan magasságokat tűzünk ki önmagunknak, amit megugrani nem tudunk, és nem tőled való. Addurunk, meglássuk, mi az, ami a te célod az életünkbe, amit nekünk kell elvégezni. Ne akarjunk attól többet tenni, de alább se adjuk, és ne legyünk lusták se, hogy kevesebbet akarjunk tenni. Így kérünk, adj bölcsességet, add a te szent lelked vezetését, add, hogy a különféle kísértéseknek tudjunk ellenállni, hiszen te jót terveztél felőlünk. Hisszük, hogy ma is velünk vagy, és velünk is leszel. Ha kedves te előtted ad, hogy meg is érezhessük ezt. Köszönjük, hogy meghallgatsz minket az Úr Jézus Krisztusért, aki itt tanított bennünket imádkozni. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod. Legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma. És bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vígy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. A kegyelem legyen mindazokkal, akik el nem múló szeretettel szeretik a mi Urunk Krisztus Jézust. Amen. Áldott napot mindenkinek!